Hogy tetszik az új szettem? Olyan szar, mert mindenki dudál. Nagyon-nagyon-nagyon rossz hírem van. This change to that. Welcome to Tajikistan. Megnyomjuk, mint csekét a szilvafa. Hotdogot is komolyabb helyen adják kb. Valami zöld cuccot esznek. Sziasztok, kanyarok, hiányoztatok? Nem az egyenes utak formálják a motorosokat. Hát ezért megérte végig szenvedni Kazahsztánt. Fú, milyen smog van benn, srácok! Pokol bugyraiba. Lehet, hogy ez az igazi Bingisztán. Jó reggelt! Még mindig Sultan Palace, még mindig Samarkand. Gyorsan benyomjuk a reggelit, a motorok már fel vannak pakolva, és mai nap átlépjük az üzbék-tadzsik határt, az úti célunk Dushanbe. Tartsatok velünk, reméljük, hogy minden zsír lesz a határon, hamar átkelünk, és nem kell órákat ott rostokolni, vagy valami, de ezt majd meglátjuk. Hamarosan jelentkezünk a motoroktól. Na hello cső, hogy tetszik az új szettem? Brubeck Helite kombináció. Kabátot felkötöttem a motorra, mert ma is nagyon meleg lesz, megpróbálom, így lássuk, hogy milyen. Hoztam egy ilyen mezt is, csak az a baj, hogy a páncélra van, úgyhogy egy kicsit nagy, nem akarom, hogy nagyon lobogjon rajta. Nézzétek csak. Ja, még rám jön az ivózsák, ugye, mert kell a víz. Kabát, csomagok, motor, meg minden. Megyünk Dushanbe-be, ahogy már reggel is említettem. Lesz egy határátkelőnk, azt mondta itt a recepciós, hogy hát laza a határátkelő. Most a kérdés az, hogy kinek? Nekik, üzbégeknek, vagy pedig nekünk schengeneseknek, mert az sem mindegy. Aztán, hogyha nagyon rossz lesz, akkor majd max azt mondom a határon, hogy nyaljátok ki a Schengen. Na, hölgyek, urak, kell tankoljunk, kell vegyünk vizet, és indulunk, csak közben hány óra? 10 óra, mert itt valamiket rendezkedtünk, még applikációkat töltöttünk le, új eszimet kellett vásároljunk, mert egyedül Tadzsikisztán nincsen benne ebbe a régióba, a 83 országba, úgyhogy az még plusz 35 euró volt a 79-hez. De na, ez van, muszáj internet, mert kell navigálni, feltölteni videót, kommentelni, stb. Úgyhogy ez egy olyan dolog lett lassan, mint a levegő. Na mindegy, a lényeg az, hogy haladunk tovább, megtörhetetlenül és rendületlenül, ha meleg van, ha hideg van, esőbe, sárba, masírozik a baka. Ismeritek ezt a számot amúgy? Kubbit. Jelentkezünk az útról, tartsatok továbbra is velünk. Hungary! Vengrie! Ha már nekem is akarod. Na, kaptunk pénzt. Nem volt revolutja a fickónak. Na, valahogy kiverekedjük magunkat innen Samarkandból, nem olyan életbevágóan durva még a forgalom, csak ott egy helyen nem mertem visszafordulni, nem volt egyértelmű, hogy vissza lehet-e. A másik pedig az, hogy pont 50 méterre volt a rendőr, és szembenéztem vele. Nem akartam megkockáztatni, hogy most valami történjen. Így is még nem lehet tudni, hogy a határon mi lesz, fizetünk-e vagy nem, mert azért szerintem belementünk. Olyan Isten nincs, hogy egy radarba ebből a több milliárdból nem mentünk volna bele. Amúgy milyen volt a tegnapi rész, srácok? Tetszett? Jó volt? Adta? Tudom, hogy nem motoros, meg nem kaland, de néha lesznek ilyenek is, mert azért egy, nekünk is kell a pihenés, és kettő, azért Samarkandot se látogatom meg minden nap, bár Turkish Airlines-szal lehet ide jönni, úgyhogy akár még az is lehet egy opció. Mindenki eldönti, de itt azért van mit csinálni, jó árak vannak, hát oké, hogy ilyen 1 millió, meg 1 millió 500 000, meg ilyenek, de olyan, mint nagyon rég nálunk a román pénzek, ami előtt le nem vágták a nullásokat, de 20 éve volt, képzeljétek el, és még mindig vannak olyanok Romániában, akik milliókba beszélgetnek. Úgyhogy na, van, aki fel tud zárkózni, van, aki nem, és van, aki nem is akar, de mindegy. Holnaptól már a Pamír. Amúgy a bejelentésünkkel kapcsolatban még egy picit kell várjatok, egy kis türelmet kérek, mert még várunk pár választ a Motomusztól. Utána fogjuk tudni bejelenteni, hogy akkor mi a helyzet, de szerintem elég nagy meglepetés lesz mindenkinek, reméljük. Azt is remélem, hogy ezzel még csak növelni. Ne nézzek a kamion.
növelni tudjuk a kalandunknak a fényét, a patináját, a csillogását, a mindenségét. Amúgy könnyes búcsút vettünk kínai barátainktól, Rocktól és Lee-től. Reméljük még valaha az életbe találkozunk, mert tényleg nagyon jó fejek voltak, sokat dumáltunk. Készítettem egy 30-35 perces videót Rockkal, jó pár kérdéssel a Kínáról, a kínai emberekről, hogy látnak minket, mi hogy látjuk őket. Dudáltok, na. És olyan szar, mert mindenki dudál, és azt hiszed, hogy valami baj van, de ők csak azért dudálnak, hogy hello, hello. Szóval készítettem Rockkal interjút a kínai emberek életéről, kicsit dumáltunk, ők hogy látják az európaiakat, mi hogy látjuk őket, úgyhogy ezt majd fel fogom tölteni a csatornára, de később csak, mert nem akarok most belezavarni ebbe a kalandsorozatba, úgyhogy majd meg fogjátok tudni nézni később, vagy hogyha majd lesz egy pihenőnapom, akkor összevágom, vagy valamit kitalálok. Nagyon-nagyon-nagyon rossz hírem van, de tényleg, komolyan. Az a helyzet, hogy addig pakoltunk, siettünk, tettük, vettük, hogy nem szándékosan, de pálinka ott maradt a hűtőbe. Ez van. Mondjuk félig volt, tehát volt 2,5 deci kb. Nem a világ vége, csak na, még jó lett volna azért ide-oda. Írtam a recepciósnak, hogy ott maradt a szobába, egészségére, most mit mondjak. Ez van. Na, ez ilyen, már felejtünk el mindent. Tegnap kerestem egy 4 órát a dezodoromos, ott volt az asztalon a szemem előtt, úgyhogy alakul a buli. De ez van. Nincs netünk, amúgy nem működik. Remélem aztán kimegyünk innen Samarkandból, akkor fog, mert azért az nem árt annyi, hogy letöltöttem offline-ba most a mai útvonalat. Úgyhogy gondoltam, hogy ha Tadzsikisztánban is internet problémánk lesz, akkor legyen. Amúgy jó így ez a szett, jó szellőzős. Olyan viccesek ezek a kis damászok, van belőlük platós, dobozos, hűtős, mindenféle. És hát nálunk már nagyon nem is lehet látni szerintem. Egyszer volt egy román csapat, akik ezzel a ugyanilyen damásszal elmentek egészen azt hiszem pont Magadánig, Vladivostokig, fene tudja, de nem lenne rossz egyet így ilyen mini tiny campernek megépíteni és azzal itt nyomni körbe. Hát szerintem ilyen 600-as motra lehet, 900-as maximum. Ugyanaz van, mint a Tikóba. Az egyik volt osztálytársamnak volt Tikója, és emlékszem, amikor nagyon friss jogsisok voltunk, akkora szám volt, hogy neki már volt autója, hogy fú, és azzal mentünk. Hát menni nem ment szerencsétlen, de hangja az jó volt, úgyhogy nagy élmény volt, meg volt ilyen ladánk is, nem ilyen egyel újabb. Azt hiszem, ezt már említettem, nőzd meg azt a Matiszt az alufejelnikkel, még ki is van szélesítve, ez igen. Az este amúgy a központból egy Sparkkal jöttünk, azt hittem nem lesz hely hátul, de totál rendben volt, úgyhogy kicsi kocsi, mi az, mentő, vagy mi a tököm? Na az. Addig látom itt a számat, hogy ja, ezek megint itt a gyermekkel, te. Itt a másik. Hihetetlen, bazd meg. Ezzel kéregetni itt 29 fokba a smog kellős közepén. Ja. Nem szeretem az ilyet. De hát nincs mit csináljanak szerencsétlenek, nem az ők hibájuk. Na, itt legalább van pult, és van vitrina hentesnél, nem úgy, mint Nyugat-Szaharában vagy Mauritániában. Amúgy, ha már motormuszról beszéltem az előbb, akkor ne felejtsétek el, srácok, hogy van promókódom, a videó leírásában megtaláljátok.
és kedvezményesen tudtok vásárolni bármit tőlük. Azt hiszem járműre nem működik, de a többi kiegészítőre, alkatrészre, ruhákra, stb. Igen. Egy az, hogy spóroltok, és a másik az, hogy még engem is valamilyen szinten támogattok itt a kalandban is, és mondom, ott van mindenféle promókód a leírásban. Ha jól tudom, nem vagyok 100%-os, de Magyarországra is postáznak, meg lehet velük beszélni, WhatsAppon biztos, hogy eléritek őket, Romániában pedig tuti. Na, úgyhogy nézzetek szét a weboldalon, rengetegféle mindenjük van, amúgy például az SV Motek táskák is tőlük vannak, maga a ricsa ruha, az is, és például még a Makov ilyen pucolós, plexi pucoló bogár eltávolító is, ami egy nagyon-nagyon hasznos dolog, van kicsi kiszerelésben, nagyba, úgyhogy mindenképp érdemes, de ezen kívül a Makovnak vannak más motorápoló, sampon, meg mindenféle termékeik, plusz még például tőlük van a Rideres, ez a féktárcsazár, amit körülbelül 3-szor használtam, mert úgy gondoltam, hogy ott azért indokolt, de szerencsére soha nem kellett, vagy legalábbis nem tudok róla, hogy éjszaka valaki oda ment volna és azt mondja, hogy hoppá, milyen jó kis motor el kéne vigyem, de nem tudtam, mert ott van az a Rider cucc. Amúgy ti használtok ilyen valamilyen motoros lezárót, ami nem egy ilyen újnyi valami drót, amit simán elvágnak, hanem valami komolyabb. Vagy a másik kérdés, hogy van-e például bármilyen ilyen Samsung Smart Tag, vagy AirTag, vagy Apple AirTag a motorotokba. Használtok ilyen nyomkövetőt, vagy esetleg még vannak mások, tudom, ilyen aksira köthető, meg minden. Na, kíváncsi vagyok, hogy ilyenekkel fel van-e vértezve a motorotok. Írjátok meg kommentbe, és ne feledjétek, a Motomusznál promókódom van, úgyhogy tessék szépen használni azt, aki fújta a levegőt a szél a számból. No, not yet. This change to that. Thank you. Azt, ami pénzt adtak, azt se tudom, mennyit ér őszintén. 2 hours later. Hello, welcome to Tajikisztán. Beérkeztünk, srácok. Kb. Olyan durván 2 órát tartott, kis cetli, mentél, ide pecsét, oda pecsét, onnan át pecsét, itt fizettél, ott nem, stb. Na mindegy, hát olyan $10 volt a belépő. A motoroknak az ideiglenes importpapírja. Kérdeztük, hogy a biztosítással mi van, azt mondták, hogy majd Dushanbéba, de lehet, hogy nem is kötünk, majd meglátjuk. És na, hát ilyen tipikus kommunista cucc volt, nem volt semmi extra. Főnökképe mindenhol kint van, aztán majd ti is meglátjátok. Most pedig még van kb. 5 óránk a szállásig, Dushanbéig, úgyhogy azt megnyomjuk, mint csekét a szilvafa, és találkozunk az úton. Akkor jöjjön, aminek jönnie kell, nem ilyen hegyek vannak, ott talán át kell menjünk, lehet még hűvösebb is lesz, fel kell öltözzünk. Ahogy mondtam, 2 óra volt a vám. Ki kellett fizetni ezt a 10 eurót, vagy dollárt, már nem is tudom. És körülbelül egy fél órát vártunk, hogy a fickó jöjjön a bankhoz. Van egy ilyen kicsi, hát otthon a hotdogot is komolyabb helyen adják kb. Ott kellett fizetni, lehetett kártyával, de beváltottunk egy 50 euróst, amire adtak 500 szumnyi a tadzsik pénz, az üzbég óta szum, és ez szumnyi. Na,
Aztán lássuk, hogy milyen benzinárak vannak, vagy ilyesmi. Egyelőre a 95-ös azért visszahozta Ragnarnak az életkedvét. Nem megyünk olyan nagyon brutál gyorsan se, nehogy valahol lemeszeljenek, nem lehet tudni, hogy mi a pálya. De... na, 29 fok van, egész tűrhető. Kíváncsi vagyok, hogy milyen ez a Tadzsikisztán. Ez a legszegényebb és a legdiktatórikusabb. Amúgy olyan a zászlójuk, mint a magyar zászló, egy az egybe, és a címerük olyan, mint a régi román kommunista címer. Aztán lássuk, hogy milyen ország. A hegyekben állítólag nagyon-nagyon mély szegénység van. De hónaptól kiderül, meg kezdünk felmászni a Pamirra. Ja igen, nagyon sokan kérdeztétek Attilának azt a radarjelző cuccát, hát ezekben az országokban nem működik. Most még egyszer elmondom, hogy Safe a neve, és Dániában lehet vásárolni, vagy a dánok gyártják, és kell előfizetés. Hogyha valakit komolyabban érdekel, Attilának a csatornáján van egy részletes videó róla, azt meg tudjátok nézni. Amúgy jó kütyű, gondolkodom, én is egyet beszerzek. Még egyszer mondom, Safe Safe. A neve Safe, mint biztonságos. A határon találkoztunk két svájci rendszámú régi GS-sel, nem tudom most már milyen modell, de berakom ide a képet. Egy házas pár, gondolom, egy nő és egy férfi volt, elég idősek voltak. Lazán elmotorozgatják a nyugdíjas éveiket, gondolom azért egy svájci nyugdíjjal elég jól lehet itt éldegélni, haladni, túrázgatni. Na, de hát mindenki máshova született és máshogy érvényesül. De nem panaszkodok, mert ahova én születtem, ott nekem jó. Persze jók ezek a kalandok is, sőt... 1, 2, 7, 0. 1, 2. Igen, valami zöld cuccot esznek. What is this? Tobacco. Dohány, azt mondja a fickó. Látjátok, ez egy eredeti Mitsubishi N1. Rengeteg ilyen van itt az országban, már most így az első kilométereken, ahogy néztem. Ez igen, végre! Visszafordító kanyar! Sziasztok, kanyarok, hiányoztatok? Első benyomás Tadzsikisztán 2 órán belül, vagy mit tudom hány órán belül. Tetszik. Látjátok, milyen könnyű kielégíteni egy kalandót. Legyen 2 kanyar, ne legyen radar. Az jól le van bolondulva. De én amíg egyszer nem kezd esni, fel nem öltözök. A few minutes later. Na, alakul a molekula. Alakul az eső, csak elkapott. Azt hittem át tudunk menni, de nem tudtunk. Нет. Чуть-чуть. Да. Нет. Хорошо. Fú. Na tessék. Köszi, eső az ingyen motormosást. Na, egy ilyet elkapunk a Pamiron, azért vigyoroghatunk. Az igen. Végre helybe vagyunk. Kanyarok, hegyek. Imádom. Érdekesség, azt vettem észre, hogy amikor utolérsz egy autót, akkor nem úgy jelzi, mint nálunk, hogy előzheted, hogy leüti a kanyarjelzőt jobbra, hanem leüti balra. És akkor eleinte néztem, hogy de hát akkor jó, oké, jön szembe, akkor nem csinálok semmit. De most jöttem rá, hogy igazából ők fordítva csinálják. Ez olyan, mint a bulgárok, hogy ez a nem és ez az igen.
Mit vegyünk? Szotyi nem kell. Veszünk egy ilyet. Hello? Hello. És valamit. Card? No card? No card. Cash. Okay. 22. Okay. Oh. Na nézzétek meg ezt. Hát azért látvány magáért beszél, hölgyeim és uraim. Nagyon jó az út, jó kanyarok vannak, lehet haladni, és vannak még ezek, mi kellene. Na, ha már néztünk kazak közvécét, akkor nézzünk meg egy tadzsikot is. Örüljetek, hogy a kamera nem ad át szagokat. Fú. Piha. Férfi és 3-as. Szerintem az összes hegyet Kazahsztánból és Üzbegisztánból átcsoportosították ide Tadzsikisztánba, és azért van itt ennyi. De bánja a fene, mert jól néznek, kis kanyarok is vannak végre. Még 2,5 óra a szállás, 130 km-t ad rá. Na, van forgalom is, úgyhogy nem tud az ember mindig úgy előzni, ahogy tervezi, de na ez van. Haladunk, csak nincsen net. Nem tudom, az Oleó se akar menni, újra kell indítsam, vagy nem tudom mi van vele. Köszi szépen, hogy ilyen sokan reagáltok a napi kvízre. Tényleg nagyon sokan írtátok, hogy hány millió kilométert vezettetek. A legtöbb ember ugye, aki ilyen nagyon sokat vezetett, az azért hivatásos sofőr, vagy kamionos, vagy ilyesmi, de azért akadtak szép számmal olyanok is, akik motorral mentek jó sokat. Úgyhogy hajrá mindenkinek, további balesetmentes közlekedés, széles utat, gumifákat, mosolygós rendőrnőket, meg hasonlót, és kanyart annyit, amennyit csak el tudtok viselni, mert egyenesbe lehet menni, de azért volt egy jó mondás, hogy nem az egyenes utak formálják a motorosokat, hanem a kanyargós utak, és ezzel maximálisan egyetértek, mert egyenesben mindenki tud menni, de azért kanyar van, akkor ott kanyarodni is kell. Amúgy a Pamir is hasonló lesz, csak sokkal-sokkal magasabb hegyekkel. Na, ha már így kérdezősködök, akkor a napi kvízre az jutott eszembe, hogy most pedig azt írjátok meg, hogy mekkora tepsi kell egy napsütéshez, nem? Azt írjátok meg, hogy inkább egyedül, barátokkal, vagy párotokkal szerettek inkább motorozni, mert mindegyiknek megvan a szépsége, tehát megvan a pozitívuma, meg a negatívuma is. Lássuk, hogy ki hogy szokott inkább túrázni. Az egyedül túrázásban az a szép, hogy ott állsz meg, és akkor, és úgy mész, és ahogy csak neked jól esik. Pároddal mész, akkor gondolom azért az is tud élvezetes lenni. Hogyha a haverokkal, akkor gondolom már összeszokott banda. Hogyha pedig idegenekkel, akkor kíváncsi vagyok, hogy kinek milyen élménye van. Hogy szoktak ezek lejárni igazából, hogy kiválasztotok egy vezetőt, az megy elől, az a legtapasztaltabb, vagy a leggyengébb, vagy a nem tudom mi. Na, ki van nyitva a kvíz, tessék szépen válaszolgatni, mert én is igyekszem válaszolgatni. Meg Üzbegisztánnak a radarjait úgy érzem, srácok. És ez még Csitko frizura seg. Kecskék ilyen fura seggük van, vagy mi ez? Voltak ilyen seggfeltöltésem, vagy mi ez? Valaki mondja meg. Nálunk nem így néznek ki.
Na, milyent változott a táj hirtelen, vagyis igazából a hegyek felvettek egy zöld kabátot, de 18 fok lett, esti nem esik, hál' Istennek, csak jól esik itt menni. Bár azért most már érzem a torkamnál, hogy egy csősál azért nem ártana, de hát 32 fokban indultunk el, úgyhogy ahhoz képest ez kicsit hidegebb. Az útminőség az mikor milyen, vannak jók, vannak nagyon szarok, van egy-egy nagy gödör, olyan kazak gödör. Fú, milyen smog van benne, srácok! Fú, bazd meg! Nem tudom, a kamera visszaadja azt a füstöt. De brutális! Ilyen lehet egy láncdohányos tüdejébe szerintem. Range Roverrel a lagútba is szabad előzni, úgy nézem. Aztán úgy összemocskódott már a plexi, nem látok semmi. Hova megy ez az alagút, ember? A pokolba? Vagy mi van itt? Milyen hosszú? Milyen... Azt a kurva. Hát ezt azért kiásni se lehetett könnyű, gondolom, hogy... Nem, jó szántából csinálták az emberek, én nem... Csak szólok, hogy még mindig tart ez az alagút, én nem tudom, hogy hol megyünk, tényleg Kínába fogunk kiukadni, ha nem figyelünk oda, vagy én nem tudom. Le kellett húzzam a fényerőjét az Audi-nak, mert nem hagytam automatán, hanem én igazítsam, irányítsam. De tudja, ha kimegyünk, meg kell törőjük a plexiket, hát nem látok szinte semmit, bazd. Jó, hogy nincsenek olyan nagy gödrök. Hát ez egyszer nem gyenge. Kíváncsi vagyok, mi a neve ennek, vagy mi a sztoria ennek az alagútnak, de megérkezünk, utána fogok nézni, ha lesz internet, mert egyelőre csak az Oleon tudunk kommunikálni, szerencsére tudtam üzenetet küldeni, Tünde megkapta, úgyhogy szólt édesanyámnak, tesómnak, stb. És na, úgyhogy nem tudom milyen lesz Tadzsikisztán, egyelőre nagyon szép, de ezek így megleptek, most nem számítottam én erre, hogy ilyen alagút, bazd meg. Ja, mondom, már jövünk egy ideje ilyen 30-40-nel, úgyhogy... Azt a kurva! Na! Hú! Na, bátya megjött a fürdőköppenybe. Szalám aleikum! Na, ott azt írja, hogy a halál alagútja. Hát ez tényleg olyan volt? Hú, bakker! Na, de legalább szép a látvány. Nőzök, hogy összekent minden. Kit és minket is. Hát na, ide nem kellenek szavak szerintem. Milyen szép ott az valami sárga virágok vannak, ilyen sávban, nagyon menő. Na, pucoljuk meg a plexust, mert ez így nem fasza. Na, hölgyeim és uraim, utólag tudtam meg, de hát sejtettem, hogy ez itt a halál alagútja, úgy hívják. Hát tényleg olyan volt, mintha valahol a pokolba mennénk le, a pokol bugyraiba,
Na, megyek, megpucolom a plexit, és nem mással, mint a Makoffal, amit a Motomusztól kaptunk, és meséltem már róla, hogy milyen hasznos cucc, és milyen kicsike, van nagyobb kiszerelés is, de hogy ilyen kicsi helyen is elfér, és milyen menő. Na, befújjuk, se kicsit hagyjuk amúgy halálalag útjára visszakanyarodva, egy kicsit mondták így fórumokban, meg láttam ilyesmit, hogy veszélyes. Igazából nem maga az alagút veszélyes, oké, szarmesz mog van, meg mit tudom én, hanem inkább az a baj, hogy előznek ezek a tadzsikok, meg a nem tudom milyen dzsikok, mindenféle dzsikok előznek, és hogyha kapsz egy gödröt vagy valami, még a lámpa se nagyon világít, fekete az aszfalt, nedves és elnyeli, úgyhogy Na de mindegy, lényeg az, hogy átjöttünk ezen is, túlestünk rajta, mint a küszöbön, ez van, a táj szép, és a többit majd meglátjuk. Perc Dushanbe, vagyis a szállásunk. Megálltunk még egyet szusszanni, azért nem jöttünk olyan sokat, lesz egy durva, szinte 300 km, de a határátkelés, plusz ezek az utak, plusz az a nagy eső, meg az alagút, hát minden volt ma időjárásból is, útból is. Olyan smog van, hogy brutális, de tényleg, tehát nem is értem, hogy tudnak itt élni, csak ugye itt van a hegyek között, és beszorul ide nagyon. Na hát, az ott már szembe Dushanbe, vagyis hát már bent vagyunk, csak onnan látszik, hogy ott van valami városformája a témának. Ez pedig valami nagy erőmű, gondolom. 31 fok. Milyen szőnyegeitek vannak, hé? Na, hát az offline Google eddig jó hozott, itt most csinált egy nagy buklát, egy nagy kanyart, hogy vissza kellett forduljunk. Egy kis plusz városnézés játszik most, itt le kell forduljunk. Azért 31 fok, na, ismét. Jó néz ki, na, az a magyar zászlót fenn, nem? Lehet, hogy ez az igazi Bingisztán. Azért vannak itt épületek, na? Állítólag nagyon ilyen vezetői, uralkodói családnak a kezébe van minden. Repülőtársaságtól elkezdve vonat, közlekedés, tömegközlekedés, minden. Na, érdekes helyek. Most építenek itt valami nagy templomot, mecsetet, nem tudom. Milyen lámpák, meg közvilágítás. Mekkora sugárutak azért. Süt a sugárútról, hogy itt akció van. Egészséget? Micsoda épületek. Eljöttünk már megint. Mekkora sapkájuk van a rendőröknek.
Lehet nem volt a méretükben. De ugyanígy volt a vávosoknak is a határon. Akkora karimája volt a kalatjuknak. Osztom ilyen épületek, baszkikám! Hát lehet, hogy nem jó fele jövünk, de legalább látjuk a város, mert nekem ma egyszer kedvem nem lesz kijönni. Nézd oda te! Baszki! Na ez igen. Mi ott a főnök fenne? Azért durva így a rendszerváltás után így erdélyiként ennyire durva személyi kultuszt látni. 2,5 kilométer? Durva. Oda néz. Vagy oda? Hát nem erre számítottam őszintén itt Dushanbéba. De azt mondja Attila, hogy ugye ő már volt itt, hogy ez itt ilyen, de 200 kilométerre vályokházba laknak. A Camry milyen szép. Hú, 35 fok van és fel vagyok öltözve, mint a nagy nyavaja. Junior Jet Tour. Jól néz ki. Na, alakul. Azért milyen kontrasztot, túlfelől mik vannak, és itt mik vannak, te jó Isten! Két sorral benne pedig olyan lux, hogy akár, vagy vitt szembe is. Na! Tesókáim, bratyókáim az útba, ott van a hotelünk. Az lesz az. Lássuk, hogy Szoró Hotel. Dushanbe itt lesz, csak meg kell kérdezzük, hogy tudunk ide behatolni. Azért a fickó is oda készül, ahol mi, nézzétek csak, ugyanilyen Motovolf táskám van, de ez itt ez már valamit jelent. Láncolajzó, meg minden. Culai. Na, megjöttünk, hál' Istennek, adj egy ötöst. Meg ideje volt, faszom. Na, csekineljünk. Jaj, baszki, nem mondtam adatokat, és megint megszittok. Pillanat. Mondja a bátyja. Azt mondja. Jó, tudom. Trip info. 304 km, 3,7-es fogyasztás, 5 óra 8 perc és 60 km per órás átlag, de hát szóval láthattátok, hogy honnan jöttünk, hol jöttünk, úgyhogy ez most már így sikerült, de ez amúgy se verseny. Na, vegyük le ezeket a göncöket, mert már nem bírom ezt a meleget. Headlight, turn off. Láttátok? Automata, csak kell nyomni a gombot. 44 euró lett volna, de mivel állítólag nem ment a bankkártya, ezért cashbe kellett fizetni, euróba 50 eurósom volt, és mondta, hogy akkor legyen 40. Mondtam, hogy legyen, és visszaadott itteni pénzbe, és ez itt a szobánk, totál rendben van amúgy, szerintem. Na, ki fog aludni a kisebb ágyon? Na ki? Hát én. Így néz ki. Reggeli az árban, és a recepciós rendelt nekünk valami pizzát, hogy ne kelljen innen még elmenjünk, mert hosszú nap volt, fárasztó volt. Ez itt a fürdő, kapcsoljunk egy villanyt valahol, ha van? Most itt van. Jó, hát ez ilyen fényecske. Jó. Na, így néz ki. Kajálunk, és fogunk neki vágni, holnap pedig megyünk tovább, és tovább, és tovább, és nem állunk meg. Csá!